Clausius állapította azt meg, hogy az univerzum olyan természetű, hogy a dolgok, az univerzumban létrejövő változások, azok a rendezettből a rendezetlen felé haladnak, és ez megállíthatatlan folyamat. Na most ez azt az érdekes kérdést veti föl, és ennek informatikai vetülete is vannak, hogy a világegyetem a legrendezettebb állapotából kellett, hogy haladjon a kevésbé rendezett felé, és ha valóban volt Big Bang, és sokan ezt is megkérdőjelezik, akkor voltaképpen abból az ősanyagból kellett, hogy kialakuljon mind az a csodálatos rendezettség, ami a jelenlegi világunkban tapasztalható. Márpedig csak itt a Földön fantasztikus rendezettséget tapasztalunk. Nem csak az élő és az élettelen világ határán, de a természet törvényeit illetően, a szervezet anyagot illetően, az emberi agyat illetően. Meg kéne magyarázni, hogy hogyan lehetséges az, hogy egyre bonyolultabb rendszerek jönnek létre, anélkül lenne külső információforrás. Mert ha megnézzük az emberi agynak a tulajdonságait, 500 000 kilométer informatikai kábelnek megfelelő az agyban lévő összeköttetések száma. 30 trillió nagyságrendű kapcsolat létrehozására képes. És mindehhez állítólag véletlenül az anyagőr szerveződésénél jutott. Választ kéne informatikailag adni arra a kérdésre, hogy honnan veszi föl az egyre bonyolultabb szervezet azt a tömérdek pót vagy plusz információt, ami a bonyolultabb szervezetnek nem csak a strukturálásához, hanem a működtetéséhez, a környezettel való kapcsolatainak a rendezéséhez és fenntartásához szükséges. Rendszerelméleti, kibernetikai szempontból minél bonyolultabb egy rendszer, annál inkább kiállt a tervezője után.